Nagyon büszke vagyok magamra, hogy nem skippeltem a pályát, hanem simán megcsináltam, gyerekek, mert ilyen királyjátékos vagyok. Üdvözlöm, Pikitív Vaszabők, és ez itt a következő Super Truck videó, mert az előzőben megkérdeztelek titeket, hogy szeretnétek-e még videókat látni ebből a játékból, és a legtöbben azt mondták, hogy igen, úgyhogy hát itt vagyunk. Nyomjunk is rá a play gombra. Emlékszem erre a pályára. Viszont írtátok kommentben, hogy ha nagyon nehéz egy pálya, és nagyon nem sikerül, akkor az Y gomb megnyomásával ki tudom skippelni, úgyhogy én nem adom fel, gyerekek, én nem adom fel. De hogyha nagyon nem fog sikerülni, akkor én kihagyom ezt a pályát. Tehát, hogy nagyon sokáig próbálkoztam vele az előző videóban is, meg ezzel a pályatípussal a sima kis alap Cluster Truckban is nagyon sokáig próbálkoztam, és tényleg rohadt nehéz pálya, úgyhogy én még egy párszor megpróbálom, de hogyha nagyon nem jön össze, akkor én ki fogom hagyni, ez nagyon sajnálom, de egy idő után azért már nem lehet élvezni ugyanazt a pályát újra is. Hát igazából tényleg ez egy nagyon nehéz pálya. De mondom, nem adom még föl, még. De lassan feladom egyébként, de lassacskán feladom, de még úgy egyszer-kétszer megpróbálom, mert tényleg nagyon nehéz. Ezt nagyon sokszor elmondtam már csak ebben a videóban is, de tényleg az, oké, első ugrás megvolt, azt hiszem valami 4 ugrás van, tehát hogy valami ilyesmi miatt úgy meglepődtem az előző videóban. Oké, kamion. Jó, gyerekek, én már most elkezdtem úgy ezt a pályát az előző videóban, is sokat foglalkoztunk vele, és már most is itt szívok egy kis ideig, úgyhogy még tényleg egyszer vagy kétszer megpróbálom a sign-in tovább lépjek, hogy megnézzük a többi pályát is, mert eléggé nehéz. Az első ugrás megvolt, ez már egy jó kezdés. Egy másik kamion, egy másik. Második, gyerekek! Még kettő vagy, lehet, hogy már csak egy ugrás van hátra, úgyhogy lehet, hogy nem is kell skippelni a pályát, hanem meg lesz simán. Az is lehetséges, gyerekek, bármikor megtörténhet, oké, neki mentünk annak a cuccnak, de az nem számít. Oké, jönnek a kamionok. Ugrás! Hol vagyok? Nem tudom, mi történt, ott a cél! Ez volt a legutolsó ugrás, gyerekek, ha most nem esünk le innentől, akkor rendben vagyunk. Akkor nem kell skippelni a pályát. Hallod? Nagyon büszke vagyok magamra, hogy nem skippeltem a pályát, hanem simán megcsináltam, gyerekek, mert ilyen királyjátékos vagyok. Jó, az nyilván eléggé kappás volt, de értitek, megcsináltam, és ott valaki nagyon elkezdett örjöngeni, de én meg vagyok a pályához, gyerekek, ez durva volt. Át is váltottuk a pálya környezetét, erre a kis várososra, ahol megint vannak azok, amik eléggé durvák, mert nyilván ők is az idővel együtt mozognak, úgyhogy igazából valamilyen szinten azért lehet, hogy könnyebb úgy vigyázni rájuk. Ne fordítsd el a kamiont, amin éppen utazok, mert tudod, én tudod, éppen utazok rajta, úgyhogy szeretném használatba venni. Oké, az nem kapta el a kamion fenekét. Jó, ez eléggé nyugis eddig, tehát hogy oké, ugrani kelleti párod, mert az pont el fog kapni. Elmegy elő, ne bánsd a kamiont! Most is egy kamion sincs itt, amire tudnék ugrani, ne menj le, hallod? És leesik a kamion! Nincs senki más itt, aki oda el kéne ugrani, onnan be tudok ugrani a cél. Menj innen, köszönöm szépen, menj innen! Oda el kéne ugrani arra a kamionra. Innen szerintem be tudok ugrani, nem biztos, de lehet. Hát ez jó, ez eléggé messze volt a beugrástól, de hát igazából egy próbát megért, más lehetőségem nem igazán volt, úgyhogy inkább megpróbáltam. Oké, most még eléggé sok kamion él, úgyhogy talán van valamennyi esély, hogy egy esetleg el is jut a célba. Előbb is eljutott egy pár, mert láttam őket ott menni a messziségbe, de hát ott a közelemben nem ért be egy se, ne? Oké, most megvan, gyerekek. Mindig vannak ezek a tipikus pályák, amik elsőre nagyon nehezek, és nem jön össze semmit, aztán így megpróbálod még egyszer, vagy harmadszorra, és akkor így már tök sima lesz az egész, úgyhogy ez is egy volt közülük. Oké, maradunk itt a városba. És nagyjából, oké, most már két fél akadály van. Mondtam volna, hogy nagyjából ugyanúgy néz ki a pálya, mint eddig, de rögtön megláttam, hogy mi a különbség. Ott szembe jött egy kamion? Én azt jól láttam? Igazából csak egy ilyen kis fél másodpercig láttam, vagy ilyesmi, de én úgy láttam, szembe jött egy kamion, úgyhogy remélem az nem történt meg, mert most nem látok egyet se, de hát ugye egyik kamion megzavarodott, vagy ilyesmi. Kérek egy kamiont, aki tud a földön közlekedni nyugodtan, és nem egymás hátára mászva. Hallod? Annyira barbárok ezek a kamionok, tehát nem tudnak közlekedni, inkább fölmásznak, tolakodnak, mint egy nagy tömeg. Ahelyett, hogy szépen sorban mindenki bevenne a célba. Ezt mondtam az előző videóban is, hogy nem lehet ezt szépen megbeszélni, hogy mindenki előre megy, és akkor nem ütközik senkivel, hanem mindenki beír a célba. Tehát, hogy gondolom mindenkinek van otthon családja, várják otthon a gyerekei, nem tudom, miért kell ez a sok
fesztivál itt a ütközésekkel, meg mindennel. Ez egyébként nem annyira nehéz pálya, tehát nem tűnik annyira nehéznek, de mégis azért úgy itt vagyok egy ideje. És egyébként továbbra is fenntartom ezt a lehetőséget számomra, hogyha nagyon nem megy egy pálya, akkor azt át fogom ugrani, de én próbálkozom, gyerekek. Mindegyik pályát legalább egy csomószor megpróbálom, tehát hogy nyilván jó lenne, hogy úgy sikerülne végigvinni a játékot, hogy nem skippelek egy pályát se, de azért nyilván, hogyha valami nagyon-nagyon rossz lesz, akkor azt skippelni fogom. Na gyereket, itt még nem tartunk, úgyhogy nyugodtan próbálkozzunk, oké, még élek valahogy, még oké. Én miért beugrok? Oké. Kicsit megijedtem, hogy pont a cél előtt le fogok érni a földre, az inkább belekapaszkodtam még egy kamionba, de lehet, hogy arra nem is igazán volt szükség. Itt most mi tart? Oké. Itt vannak a kis padló dolgok, és már nem... már a legelsőnél elvesztettem a fonalat, és nem tudtam, hogy hol vagyok, mert eléggé furcsa nézett ki minden, de nem baj, nem baj. Úgy lehet, hogy itt is repülni fogunk majd valamikor, az nagyon tetszett az előző videóban is, saj! Jó lett volna belekapaszkodni abba a baloldalt lévő kis kamionba, tehát hogy akkor lehet, hogy tovább tudtam volna ott szépen ugrálni, de nem baj, haladok előre. Nincs gáz. Jó, hello, oké, repülünk egyet. Nem akkorát, mint az előző videóban, de mégis csak repültünk, és hát mondjuk meghaltunk tőle, ami egy kicsit rossz, de értitek. Legalább repültünk, nekem ennyi már elég. Jaj. Egyébként nem tudom, mennyi pálya volt az előzőben, és gondolom ebbe is hasonló számú lesz, úgyhogy lehet, hogy nem csak arra vége lesz ennek a játéknak, igazából tényleg nem tudom, de lehet, hogy ebben a videóban el sem érjünk odáig. Ezt majd meglátjuk nyilván. Na, valaki? Nem igazán követem a kamionok tempóját, tehát nagyon gyorsan ugrálok előre, de igazából úgy alkalmazkodni kéne a kamionokhoz. Tehát figyelni kéne, hogy mikor lehet előre ugrálni, és mikor nem. Most például nem igazán, azt hiszem, ne hagyjatok még kész, szeretnék előre menni. Tudod, mi az előre? Arra kéne menni a mindenkinek, szép nyugodtan. Nézzétek meg, mint a barbárok. Elég közel volt a cél, és meg elkezdtem örülni, hogy ez az, innentől bemegyek még a barbár kamion hátán is, de nem. Random lecsapott az egyik, és akadály is mindenki elrepült mindenfele. What the hell? Én elértem azt a kamiont, de aztán elkezdtünk repülni mind a ketten különböző irányokba, meg különböző... Hello. Jó volt az ugrás, meg innen tetszett, de igazából most amiatt haltam meg, úgyhogy lehet, hogy valamennyire mégse volt jó. Tehát néha ilyen nagyon random pillanatokban elkezd minden repülni mindenféle, és akkor az szinte biztos, hogy halállal fog végződni. Elég durva robbanás effektek vannak ebben a játékban, tehát hogy oké, nem olyan durvák, tehát értitek, de szerintem az alap klasztertrakban még ennyi sem volt, úgyhogy ez is nagyon menő, megint egy repülés, és megint emiatt halok meg. Ne dobálj folyamatosan, tehát hogy nem jó. Egyébként most, amikor meghalok, akkor úgy látom, nem írja ki, hogy tudom skippelni a pályát. Lehet valami 50 halál után írja ki, hogy így megszálljuk a játékos, eláruljuk neki, hogy lehet skippelni a pályákat. Remélem, hogy azért bármikor lehet, hogyha esetleg úgy döntenék, hogy szeretném skippelni az egyes pályákat. Nagyon begyorsultam, szinte bunny hoppoltam egyébként már, de az itt nem annyira célra vezető, mert a kamionok elég lassúak és alkalmazkodni kéne hozzájuk. Megint gyors vagyok, gyerekek, le kéne lassítani. Oké, hogy jó érzés tempóban haladni meg minden, de ez nem így működik. Nagyon gyakran meghalok ezek miatt, de nem baj, gyerekek, nem baj. Úgy. Most nem fogok annyit ugrálni. Szépen maradok a kamion hátán, és ledobnak róla, gyerekek. Ez a büntetésem. Nem baj, ott a cél van. Látom, a célt elég közel van, és kérlek szépen ne borulj fel. Tehát, hogy annyi lenne a dolgot, hogy... Nekem meg annyi lenne a dolgom, hogy ne ugráljak feleslegesen, és maradjak a kamionon, de úgy tűnik, hogy ma senki nem tudja elvégezni a munkáját. Hello, roppanó kamionok, bármire ráugrok, felrobban egyébként. Mikor robban fel egy kamion? Tehát, hogy mitől függ, hogy elrepül, vagy leesik, vagy felrobban, nem tudom igazából ez mi dönti el, de... Szerintem ennyire még soha nem repültem ki a pályáról, hogy belecsapódtam a mellettünk lévő falakba, tehát azokba. Eléggé durva a helyzet, de... What the hell? Vannak ilyen pillanatok ebben a játékban, amikor ötletem sincs, hogy mi történt. Ez egy olyan pillanat volt, tehát hogy tényleg eléggé durva. És egyébként én lehet, hogy lassan skippelem ezt a pályát, mert nagyon fán meg minden, de nagyon gyakran meghalok benne. Bár mondjuk azért nem szeretném skippelni igazából, mert nem annyira nehéz pálya, nem csak úgy néha is szerencsétlen alakulnak a dolgok, és ez úgy eléggé sorozatosan megtörténik folyamatosan velem, de én azért úgy... Például lesz, tehát hogy mennyi volt az esélye, hogy pont ilyenkor ugrok el, és pont ilyenkor érek oda, tehát egy... Tehát igazából ez nem egy olyan nehéz pálya, nem is hosszú, nincs is benne sok akadály, nem is bonyolult, vagy bármi, és hanem szépen egy egyenes kis hely, ahol előre kéne menni, de még ez sem sikerül most nekem valahogy. Micsoda, azt hiszem, hogy ugrás volt, és ha most még itt tovább tudtam volna ugrani, akkor az gyönyörű lett volna. Azt a mindenit, de nem jött össze, úgyhogy nem azt a mindenit.
Wow, wow. Én mondtam volna, hogy oké, nézzük most hova tudunk tovább menni, de nem volt erre szükség, mert szinte rögtön meghaltam. Benne vagyok a kamionban, az számít valamit? Ez jár achievement érte? Remélem, hogyha kéne a játék Steamen, akkor majd lesznek achievementek, ilyen nem tudom, ilyen, de nem ilyen alapok, hogy ugorjál 5000-ször, meg végezd ki az összes pályát, hanem ilyen nem kreatívak, így csapulj neki annak az egyik kis épületnek, meg ilyen repülj el egy olyan pallóról, tehát így valami kis kreatív achievementeket ki lehetne ezt találni, ami eléggé fun lenne. Oh, hello, hello, hello! Jó, én szerintem most skippelem ezt a pályát, mert nagyon fán, nagyon jó, és egyébként nem is annyira nehéz, de nekem most annyira nem sikerül, úgyhogy inkább nézzük meg a következőt. Igazából ha ez a pálya nem sikerült, akkor szerintem a következő sem fog, de hát legalább meglátjuk, hogy az milyen. Itt vagyunk ugyanilyen a környezet, és akkor gondolom itt most már ilyen többféle akadály lesz, ez ugyanaz. Ez ugyanaz. Lehet, hogy nem is működik a skippelési funkció, nem csak úgy trollkodásként berakták. Tehát, hogy számomra ez ugyanannak a pályának tűnik, ami eléggé gáz, mert ezt nem tudom megcsinálni, tehát, hogy ennek nem annyira örülök, de akkor próbálkozunk, gyerekek. Úgy tűnik a játék is szól, hogy ha-ho, ne add már föl, légy, ez nem olyan nehéz pálya, ez meg tudod csinálni, bízunk benned. Úgyhogy hát igazából, ha a játék bízik bennem, akkor én miért bíznék magamban? Én megcsinálom ezt a pályát, gyerekek. Én megcsinálom, hogy a kamion ez nem borul fel, de felborul, úgyhogy nem csinálom meg. Hát ez így működik, gyerekek. Én a kamionoktól függök. Ha a kamionok nem érnek be, akkor én sem. Ha igazából de, hogyha a kamionok beérnek, akkor még lehet, hogy én nem érek be, úgyhogy nem teljesen függök tőlük, de valamennyire azért értitek valami ilyesmi. Valami ilyesmit próbáltam itt most elmondani, és minden becsapódott egyszerre. Szerintem legalább 5 kamion csapódott most nekem abban a pillanatban, úgyhogy örüljünk, hogy élek. Mert hogy előbb nem éltem, mert leestem meg. Tényleg, tehát milyen logikája van a játéknak? Itt a 500 kamion nekem csapódik, akkor nem halok meg, nem tették velem semmi, viszont ha hozzáérek a földhöz, akkor meghalok. Bár ez úgy tűnik nem is ugyanaz a pálya, mert máshogy viselkednek a pallók. Tehát, hogy nem tudom, többször csapódnak egymás után, nem tudom, kicsit olyan másféle pályának tűnik, úgyhogy igazából, ha tényleg ez másmilyen, csak a pallók kicsit nehezebbek, akkor nem örülök, hogy skippeltem azt a pályát, mert akkor az még könnyebb volt. És akkor ez sem fog sikerülni, ha az se sikerült, úgyhogy akkor igazából nem volt túl sok értelme a skippelésnek, én szeretném elérni a kamion. Megint ok nélkül begyorsultam, gyerekek. Meg kéne tanulnom megállni egy kamionon. Ez nem így működik? Oké, valahogy még élek. Ilyenkor általában már halott szoktam lenni, úgyhogy azt hiszem, köszönjük meg Gabe Newell-nek, aki az istenünk, hogy én még élek. Bár ugye Gabe Newell-nek semmi köze ez a játékhoz, úgyhogy igazából nem tudom, miért köszöngetek neki, de ő jutott most eszembe, úgyhogy nagyon jó. Egy másik kamion, úgy téged, meg lesz ez, meg lesz, bízok benned! Itt a cél már, itt a cél! Nem! Elkezdtem ugrani, mert mindenki felborult meg minden, de láttam, hogy még rohadt messze van a cél, és úgyse érek be, és elkezdtem visszafelé menni, de akkor már minden kamion halott volt, úgyhogy jó, gyerekek, ezek ilyen kis nagyon szomorú pillanatok a játékban, de hát ezeken is túl kell esni, hogyha szeretnék végigvinni az egészet. Tényleg nem tudom eldönteni, hogy ugyanaz a pálya, vagy egy másik, de igazából a logikus az lenne, hogy másik, mert hát igazából skippeltem az előzőt, úgyhogy nyilván az a logikus, hogy kapok egy másikat, de ha az tényleg egy másik, akkor elég kevésben különbözik, és lehet, hogy csak nehezebb igazából, tehát hogy nem jó ez, gyerekek, nem jó ez. Lehet ezt is skippelni kéne? Hát igazából nem kéne minden pályát skippelni, de ez most nagyjából ugyanolyan, ilyenkor... Miki? Ez most mi volt? Én ott voltam, és ilyen 5 óra múlva kiírta azt, hogy ja, level failed amúgy, tehát csak úgy szólunk, de én azt hittem, hogy valahogy bevagoltam oda, és még élek, de nem így történt. Tehát igazából nem kéne túl sok pályát skippelni, mert valamit játszani is kéne, de értitek, ugyanaz a pálya ez is. Gyerekek, ez annyira kevés esélye van, hogy ez pont megtörténik, és velem megtörtént, úgyhogy jaj. Nem baj, még próbálkozok, én nem adom még föl, csak lassan nagyjából egyébként, de arról ne szóljatok senkinek. Na, eddig egyelőre nyugis. Még van kb. 6 akadály hátra, úgyhogy... Bár ez elég ígéretes, megint vagyunk a cél előtt. Kérlek szépen, ne borulj fel! De hova tűntek a kamionok? Volt alattam, hogy 4 kamion, és mindenki elkezdett lebegni, mintha az űrben lennénk. Nem az űrben vagyunk, jó kamionok? Légy szíves, maradjatok a... Ez azért remek hanghatás volt egyébként, de... Kamionok, nem az űrben vagyok, tényleg mindig úgy viselkedik, mindig repülni akar, nézzetek oda, tehát hogy jaj. Egy kamionsofőr az nem azért megy kamionsofőrnek, mert repülni akar, hanem ezt így vezetni akarja a kamiont, a földön. Tudjátok mi ez a föld, ott lenne, azon tartsatok a kamiont, légy szíves. Nem mint annyira ők repülnének maguktól egyébként, de értitek?
Valamiért eléggé nagyot tudtam ugrani a robbanás miatt, gondolom, de az sem volt elég, hogy beérjek a célba, de egyre közelebb vagyok gyerekek is, ez megint úgy jó érzést ad a belsőmnek, hogy így ez az, ott voltam a célnál, mindjárt meg lesz a pálya, de igazából eléggé könnyedén lehet, hogy nem lesz meg mindjárt a pálya, főleg, hogyha ilyen megint ok nélkül felgyorsulok, de még élek, még... Ó, valahogy még élek, pedig nagyon gyors voltam ok nélkül megint. Na? Esetleg gyerekek, most meg lehet... Beugrottam volna a célba, csak neki mentem a tartószlopának, a pallónak. Jó, én ezt skippelem. Mindegyik pálya ugyanaz. Miért? Nem is lehet skippelni egyébként? Vagy mi történik itt? Lehet, hogy nem lehet skippelni. Én most már biztos vagyok benne, hogy nem lehet skippelni. Ez ugyanaz a pálya, ez 100%-i gyerekek. Előbb csak beképzeltem, hogy nehezebb lett. Vagy lehet, hogy még van egy harmadik rész is ennek a pályának? Nem hiszem, gyerekek. Az lehetetlen, úgyhogy... Úgy tűnik nem lehet skippelni, de... Hát akkor nem bú. Tehát úgy tűnik, hogy nem lehet skippelni, meg kell birkózni ezzel a pályával, de akkor miért illik, hogy lehet? Tehát, hogy... Hello? Ütköztem egy kamionnal a levegőbe. Hány ember mondhatja el magáról, hogy egy levegőben ütközött egy kamionnal? Tehát ez eléggé ritka szituáció szerintem, tehát hogy... Én azt hiszem, erre valamennyire büszke lehetek, de... Na, hello? Vaj. A videó elején büszke voltam magamra, hogy megcsináltam azt a eléggé nehéz pályát úgy eléggé hamar, de itt most van egy ilyen kevésbé nehéz pálya, és ez nagyon nem sikerül, skippelni sem lehet, úgyhogy be vagyok most ide ragadva, de nagyon sokszor voltam már közel a célhoz, úgyhogy bízok benne, hogy valamikor meg fog történni a csoda, és sikerül majd végigvinni a játékot, vagy legalább ezt a pályát. Oké, elfogadom. Nem tudom, hogy háromszor ugyanazt a pályát csináltam-e, vagy ez most a harmadik része volt, de ez kész van, úgyhogy azt hiszem, menjünk tovább. Igen, itt most már vannak másfél akadályok is, oké. Úgy tűnik, hogy skippelni nem lehet pályát, úgyhogy el kell birkózni az összessel. Ami igazából, ha belegondolok, lehet, hogy direkt is van. Tehát így, skippelni akarod? Inkább csináld meg. Tehát ilyen kis trollkodásnak ez tök jó. Nem tudom, mi csináltam, de itt vagyok a cél előtt, úgyhogy már csak ki kéne fogni egy jó kamion. Az egy jó kamion volt, de nem igazán fogtam ki, úgyhogy azt ott elrontottam el, de... Eleve valami nagyon parkúrosan végig ugráltam az egész pályán, úgyhogy bízok benne. Én nem tudom, mi történt ott, szépen úgy bekapott az egyik kis akadály is. Ja, te itt maradsz egyébként, hogy jaj, meg akarsz halni, akkor tessék. De én bízok benne, hogy a végigugrálás az megint segíteni fog, és eléggé hamar kész leszek ezzel a pályával. Na, valaki elkap, úgy szép. Ben, akkor nem, köszönöm szépen. Előbb olyan tényleg tök jól elkapott minden kamion, és eléggé működtek a dolgok. Nem kell hátra bukfenszezni a levegőbe. Egy kamionként neked nem ez a dolgod. Neked nem szabadna itt megtenned a világon. Tehát, hogy... Ezek a kamionok, ezek nem tudom, ilyen delfinek akarnak lenni, akik folyamatosan ugrálnak, meg ilyen szaltóznak. De delfinek ugye nem szaltóznak, de értétek, hogy pörögnek a levegőbe? A delfinek nem is pörögnek a levegőbe, de úgy szoktak ugrálni ki a vízbe, meg ilyen bűvészmutatványokat csinálni, úgyhogy, ja, de delfineknek képzelik magukat. Nem vagytok delfinek, jó? Nem vagytok delfinek! Ezt mondjuk, hogy meg kéne tanulniuk, mert tényleg elég úgy viselkednek. Nézzétek meg, gyerekek, mindjárt mutatok nektek egy delfint. Mindjárt mutatok nektek egyet. Az ott, nézzétek, milyen delfin, mekkora delfin. Nem vagy delfin, csak szólok, te egy kis piros kamion vagy, aki delfinek képzeli magát, és emiatt eléggé nagy bajba sodor engem. Mert nem tudom végigvinni a játékot miattad. Ó, leesett egy kamion, oké. Én ezt ugye elkezdtem bámulni, közben meghaltam, úgyhogy az volt a legutolsó dolog, ami a szemem előtt volt, mert meghaltam. Valaki? Én még belekapaszkodtam egy kamionba, de nem, a játékot ez nem zavarta, de nem baj. Oké. Csak időkérdés a gyerekek. Az előző pálya is eléggé nehéznek tűnt, vagy nem pont, hogy nem tűnt nehéznek, de valamiért nehéz volt. Viszont egy idő után végigvittem, úgyhogy igazából csak időkérdése, csak spammelni kell folyamatosan a space, ugrálni és egyszer beérsz. Nagyjából ennyi a játék, de mikor lesz az a siker? Tehát, hogy mikor jön el a siker? Én szeretnék lassan beérni, mert már eleget spammeltem mindent. Oh, megint begyorsultam ok nélkül! Tényleg, a gyorsaság az jó, én ezt elismerem, tehát tényleg haladni kell tempóval. Viszont meg kéne tanulni, hogy mikor kell megállni. Tehát, hogy oké, ez elég egyszerű mondani, hogy ha nincs előtted kamion, amire tudsz ugrani, akkor állj meg. De ez nem mindig olyan könnyű úgy hirtelen meglátni, hogy jó, akkor most oda lehet ugrani, oda nem, úgyhogy eléggé nehéz behatárolni itt a nagy sebességgel, hogy pontosan mi történik az ember előtt, de ez most elég jó, ott a cél, nagyon közel van a cél, kérlek szépen, ne. Szerintem az egyik akadályba is megkapaszkodtam, és azon ugrottam tovább, úgyhogy ez eléggé epic volt. Ez tetszett. Ó, másféle pálya, gyerekek. Ilyen pálya nem volt a alapjátékban, úgyhogy itt most valami új dolog lesz. Ez egy lejtő egyébként, de... Jaja!
Oké, ez megint egy ugratós pálya, gyerekek. Ez nagyjából ugyanaz, mint amivel szívtam a előző videó végén, meg ennek a videónak az elején, de másféle körítéssel, úgyhogy nem tetszik, és lehet, hogy még sokkal nehezebb lesz, főleg, hogy ott még vannak akadályok is. Egyszerre akadályok, meg ugratás, meg minden, úgyhogy ez nem tudom, ezt a pályát szerintem egy óra alatt sikerül majd végigvinni, de remélem, hogy annál azért egy kicsit gyorsabb lesz a dolog. Na, szépen belekapaszkodunk, oké. Remélem, hogyha mondjuk vannak akadályok, akkor legalább mondjuk csak egy ugratás van. Tehát, hogy az bőven elég lenne szerintem, az mindenki egyetért velem. Ne kapják kamion, még szerettem volna elérni azt, tehát, hogy visszafogott a kamion, amin utaztam. Tehát, hogy direkt akadályoznak. Lehet gonosz kamionok ezek is direkt akadályoznak, hogy ne érjek be a célba. Itt vagyok, hello. Oké, meg vagyok. Akadályok azok nem zavarnak engem. De, eléggé zavarnak. Hát mindegy, szerintem az a videó ennyi lett volna, haladtunk egy pár pályát, igazából eléggé nehéz a dolog, úgyhogy szerintem én ezzel most elégedett leszek ezzel a videóval. Szerintem még lesz egy pár epizód, mert ha nincs olyan sok pálya hátra, akkor is nagyon lassan haladok, úgyhogy ez még biztos ki fog tenni egy pár epizódot. Hát ennyi lett volna az a videó, remélem tetszett, sziasztok! Van egy ilyen fehér orvos. Szerintem még életemben nem láttam azt a szörnyet. Jó, remélem az nem valami speciális, mert csak ugyanúgy le lehet rázni, mint az összes többi is, mert akkor annyira nem lesz baj benne. Most itt van, Newty, eltűnt a lehet.